szeretnék pontosan a kérdésekkel kapcsolatosan is egy olyan igével foglalkozni, illetve több igével, amely egyrészt tartalmazza Istennek a elkövetkezendő időben azokat a főbb állomásokat, amit a menetrendjében kijelölt. Mert igenis várjuk lázasan Isten szeretetének az izgalmától felfűtve az Úrnak a visszajövetelét, és természetesen mielőtt ez megtörténne, látjuk, hogy Isten szelleme árad ki a nemzetekre, és nagy munkát végez ezekben a napokban is Isten a keresztény világban. Így gyakran Európában csak a keresztény világnak a hanyatlásáról, válságáról lehet beszélni, mert sokan nem akarják tudomásul venni, hogy a keresztény világon belül van egy nagyon dinamikusan fejlődő ágazat, ez elsősorban az evangéliumi keresztények, és ezen belül is a pünkösdi karizmatikus keresztények, vagyis teljes evangéliumi keresztényeknek is mondják gyakran, akik valóságosan megtérnek, újjászületnek, és betöltekeznek Szentlélekkel, és Isten igéjére építik fel az életüket, és Isten igéje alapján szolgálják Istent. Nagyon fontos, hogy Istennek a kegyelmét ezek az emberek, és ti magatok is Magyarországon, minden városban, minden településen hirdessétek, mert Jézus Krisztus erre az időre vonatkoztatta azt a proféciáját, hogy addig nem jön el a vég, míg minden nemzet, tehát a teljes, a történelemnek a teljessége, tetőpontja, telosza, amíg minden nemzetnek nem hirdetetik Isten országnak az evangéliuma. Istennek az üdvözítő akarata minden ember számára megjelent. És nagyon sok ember még nem hallotta Isten üdvözítő akaratát, illetve hallotta, de talán még első halláskor nem értette meg. Ezért is bátran kell hirdetni ezekben a napokban hittel az Isten országának az evangéliumát, mert meg vagyok róla győződve, hogy Kelet-Közép-Európába is Isten ezért állította vissza, vagy adta meg először talán a sok országban a történelemben a szólás szabadságot, mert az ébredéshez szólás szabadságra is van szükség, hogy lehessen az evangéliumot, Istennek a beszédét szabadon hirdetni, mert a hit hallásból származik, hallás pedig Istennek az igéjéből, és azt a munkát, amit Isten elvégzett a názáreti Jézus Krisztus golgotai kereszt áldozata által, most már lassan 2000 éve, hát ugye ez olyan nagy emberi, természetes ember számára, ez olyan nagy időtartam, hogy nagyon nehéz áthidalni az embereknek ezt a 2000 évet, és közvetlenül csatlakozni ehhez a üsztörténeti tényhez, eseményhez, és nem tudják sokan, hogy milyen módon lehet megragadni közvetlenül a názáreti Jézus Krisztusnak golgotai keresztáldozatát, föltámadását, és ebben a csodálatos üvtörténi eseményben az Istennek a gazdag kegyelmét megragadni, birtokba venni. Ez ma egy kulcsfontosságú kérdés minden hívő számára, ezért hirdetned kell neked Istennek az országát, mert meg vagyok róla győződve, hogy ezzel tudod te is, én is a világnak a romlását visszatartani, hogy betöltjük azt, amit Jézus Krisztus mondott, hogy hirdetjük az embereknek azt, hogy Isten úgy szerette ezt a világot, hogy az egyszülött fiát adta oda érette, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. És ez a lényeg, az Isten örök élettel akarja megajándékozni mindazokat az embereket, azokat is, akiket még akik bűnben élnek, azokat is, akikről azt állítják sokan a környezetükben, hogy gonosz emberek. Ezért tart az Isten részéről a tolerancia, a türelem, a hosszú törés, és azért hosszabbította meg az Isten a kegyelmi időt, hogy te meg én járjunk közben az embertársainkért, hirdessük Isten ország az evangéliumát, hogy ne a pokolba kerüljenek, hanem megnyerjék a názáreti Jézus Krisztusban az örök életet. És azért kell ezt hirdetni, mert a mennyei örök életre való utazásra menetjegyet kell váltani minden embernek. És tudjuk nagyon jól,
hogy ahhoz, ha valahová el akarunk utazni, menetjegyet kell váltani. És megvan az Isten országába való menetjegy is, és ezért nagyon fontos, ugye sokszor emberek kimennek a buszmegállóba, vagy a repülőtérre, és nézik a menetrendet, hogy mi fog jönni a bizonyos célállomásba, mikor megy majd repülőgép, vagy busz, vagy vonat. Tehát ezt nagyon fontos megismerni, különösen most, amikor meg vagyok róla győződve, hogy kulcsfontosságú állomások előtt áll a világ is, és nyilvánvalóan minden keresztény is. Először tehát akkor a menetrendet nézzük meg, és a menetrendnek a főbb állomásait, és ezzel is szeretném főleg azokat motiválni a menetjegynek a megváltására, akik még nem rendelkeznek olyan kegyelmi ajándékkal, amivel kapcsolatosan biztosan tudják mondani azt, hogy én, nekem örök életem van a názáreti Jézus Krisztusban vetett hitem által, mert ugye megvan írva, hogy aki hisz ő benne, az által ment a halálból az életre. Isten meg akar áldani téged is bűnbocsánattal, és a bűnbocsánatnak az ajándékával, az örök élettel. De ennek a feltételeit, tehát hogy kell megváltani, és megvenned a menetjegyét, ez nagyon fontos. De mielőtt erről beszélnék, nagyon szeretném röviden fölvázolni az Istennek az elkövetett időben, legalábbis a korszak végéig, a menetrendjét. Ez Abcsel 15-ben található, 13. verszaktól olvasom fel a Jakab apostol által, vagy pásztor által fölvázolt menetrendet, és ennek alapján kell eldöntened, hogy melyik járattal akarsz te menni. Én már eldöntöttem, és szeretném ezt erről téged is meggyőzni arról, hogy arra a járatra ügyél fel, amelyre én is váltottam jegyet, mert az a legbiztosabb. Nézzük meg a 13. verszaktól, tehát mit mond a Szentlélek. Miután pedig ők elhallgattak, felele Jakab mondván, atyám fiai, férfiak, hallgassatok meg engem. Simeon elbeszéli, mi módon gondoskodott először az Isten, hogy a pogányok közül vegyen népet az ő nevének. És ezzel egyezék a proféták mondásai, amint megvan írva, ezek után megtérek, és felépítem Dávidnak leomlott sátorát, és annak omladékait helyreállítom, és ismét felállítom azt, hogy megkeresse az embereknek többi része az Urat, és a pogányok mindnyájan, akik az én nevemről neveztetnek. Ezt mondja az Úr, ki mindezeket megcselekszi, tudja az Isten öröktől fogva minden ő cselekedeteit. Amen. Tehát itt az utolsó mondat azt tartalmazza, hogy már az örökké valóságban Isten ennek a korszaknak a menetrendjét és a menetrendjének a főbb állomásait már meghatározta. Ezt jelentette ki, tehát a Szentlélek által Jakab. A vita, ugye tudjuk, hogy a körülmetélésről szólt, most erről nyilván nem akarok beszélni, hanem csak fölvázolom a menetrendben, azért, hogy meggyőzelek téged, hogy az első járatra váltsd meg a menetjegyedet. Az első állomás, amiben most vagyunk, tartunk, és hála Istennek, még nincs vége. Az a 14. verszakban található, hogy a nemzetek közül vesz népet az ő nevének. Tehát ez az első korszak, ami a utolsó időkre vonatkozó menetrendben szerepel, tehát ez azt a korszakot nevezzük Szentléleknek a korszakának, amikor is Jézus Krisztus a Szentlélek által fölépíti az eklézsiáját, az egyházát, azokból az emberekből, akik megtérnek az Úrhoz, és befogadják a názáreti Jézus Krisztus megváltójuknak, betöltekeznek Szentlélekkel. Tehát ez az, amit ma végez az Isten, annak ellenére, hogy látjuk, hogy már megy a világban
a következő állomásnak az előkészülete, illetve a haladás a következő állomásokba, de nekünk erre kell összpontosítani továbbra is a figyelmünket, hogy Isten az evangélium által hívja az embereket a názáreti Jézus Krisztussal való közösségbe, és messze menőkig szüksége van az Istennek a hívők szívére és a szájára, akik az evangéliumot bátran hirdetik az embereknek, és kérik az embereket, hogy térjenek meg, vagy pedig egyszerűen bejelentik a megtérésnek a szükségességét ahhoz, hogy az emberek felkészüljenek az eljövendő földi királyságra, tehát Isten eljövendő földi kormányzására. Szeretnélek benneket arra emlékeztetni, hogy a názáreti Jézus Krisztusnak a megfeszítése óta közel 2000 esztendő telt el. Tudjuk, 6 vagy 8 év csúszás van az időszámításban, tehát előfordul, hogy a 2000 éves millenniumi évforduló, mert a názáreti Jézusnak a megfeszítésétől kell azt számítani, mert a názáreti Jézusnak a megfeszítése jelenti a törvény korszakának a végét, és elindult a megfeszítéssel a kegyelemnek a korszaka. Ez a 20-as évek végén, illetve a 30-as években várható, hogy eltelt a názáreti Jézus Krisztusnak a megfeszítésétől a Földön 2000 év, tehát 2000 éve a előző generációk hívői is, most pedig mi, hirdetjük az evangéliumot azért, hogy a názáreti Jézus Krisztus golgotai kereszt áldozata által béküljenek meg az emberek az élő Istennel. Ki kell használni, kedves testvéreim, ezeket az éveket, ha a régi hagyomány nem csak a keresztények találták ki, a rabbinisztikus tradíció is ezt állítja, hogy 2000 évig fog tartani Izraelnek a úgymond halott korszaka, és ez vonatkozik a Szentlélek korszakára is. Tehát nyilvánvalóan pontosan az évet nem lehet megállapítani, de azt viszont meg lehet állapítani, hogy ma egy mesiási nemzedék él a Földön, és nagy valószínűség annak, hogy itt a jelenlevők közül nagyon sokan meg fogjuk látni bőrünk, szemünkkel, tehát ebben a földi testben az Urat. De mielőtt sorra kerülne ez, és nem azért utaltam erre, hogy egy ilyen rossz értelembe vett várakozást építsek ki a lelkedben, hanem szeretnélek benneteket a felelősségetekre rádöbbenteni, hogy használjátok ki ezt az időt, hogy minél több ember számára tegyétek lehetővé az Isten kegyelmének a megismerését, amely megjelent, ahogy mondtam, minden ember számára, mert az üdvözítő akarat az nem más jelent, hogy Isten kész a názáreti Jézus Krisztus golgotai kereszt áldozatának a vére által az embereknek a bűneit megbocsátani. Ezért kér tégedet is, Isten, hogy ma térjél meg. Fogadd be Jézus Krisztus megváltódnak, szabadítódnak. Mert a názáreti Jézus Krisztusnak a vére ma is ugyanolyan hatalmas nagy valóság, hogy nincs olyan bűn az életedben, amivel kapcsolatosan ne adna a názáreti Jézus vére neked bűnbocsánatot, utána pedig a lelkedet és a szellemedet kész ugyanezzel a megintésnek a vérével megtisztítani, megszentelni, hogy az örök életre alkalmassá váljál, hogy az örök életet megnyerd a szíved, lelked, és a elragadtatás vagy a föltámadáskor pedig a tested számára is. Tehát ez az a korszak zajlik, és rendkívül nagyon sok izgalommal kell, hogy betöltse azokat a keresztényeket, akik körülbelül az előző menetrendet is, ami már ugye beteljesedett, figyelik, mert akkor lehet szépen meglátni az egész Isten üftervének a belső logikáját, azt a csodálatos harmóniát, hogy milyen mérnöki precizitással építette fel Isten az emberiségnek az üdvözülésnek az útját. A Bibliának a fő üzenete az, hogy megmutassa az embereknek az örök életre vezető utat. Az örök életet régóta keresi az emberiség, mint egy elveszett kincset. A görög
a római kultúrának is ez volt az értéke, hogy keresték, de nem találták meg. De ezt a utat az Isten a profétákon keresztül jelentette ki, és a legteljesebb kijelentés pedig a názeti Jézus Krisztuson keresztül, sőt Jézus Krisztus személyében adta meg minden ember számára, mert ő maga az élet. Ő benne a mennyből eljött az emberek számára az élet. Ezért mondja Isten igéje, hogyha hiszel ő benne, által mész a halálból az életre. Tehát életet nyersz már most a szíved, a lelked számára, a bűnbocsánat után, és nem kell aggódnod, nem kell bizonytalannak lenned a jövővel kapcsolatosan, hogy az örökké valóságban mi lesz a sorsod. Sőt, hogyha eddig vak voltál az örökké valóságban kapcsolatosan, mert sajnálatos módon a mai európai kultúra az embereknek az érzékeit a lelkükben, a szellemükben széjjel zúzták, és megfosztották az embereket az örökké valóságnak a látásától, és az emberek csak időben gondolkodnak, és arra tesznek hangsúlyt, hogy ebben a néhány évtized alatt, 80 vagy 90 év alatt, vagy most vannak olyan felmérések, hogy nagyon sokan inkább a rövid életet válasszák, hogy csak legyen meg minden olyan dolog számukra, ami az élet élvezéséhez tartozik. Ez egy nagy ostobaság az ember részéről, hogy ilyen bolondságokat elfogad az ember. Az embernek a lelke, szelleme eredendően, mivel Istentől származik, örökkévaló. És nem mindegy, hogy amikor a lelked és a szellemed kimegy a testedből, viszi magával életet, vagy a halálnak a pillanatában azt a kis pislákoló életet is elveszíti, ami éltette a földi életben az idő törvénye alatt. Tehát ezért kell a názeti Jézus Krisztushoz megtérni, ezért van neked is szükséged Jézus Krisztusra, hogy a lelked és a szellemed számára már most biztosítsd az örök életet, mert csak a názeti Jézus Krisztus tudja megadni. Sem Mohamed, sem Buddha, se egyetlen egy világtörténelmi nagyság nem képes a lelkednek és szellemednek örök életet adni, csak az, akit Isten föltámasztott a halálból, aki ártatlanul, büntelenül adta oda éretted, gengesztelő áldozatul, hogy ne halljál meg, ne a pokolba kerüljél, hanem örök életed legyen, hogy megbocsássa az ő vére által a bűneidet és vétkeidet. Második állomás. Tehát ezért még egy mondatot erről az állomásról. Ma is a fő üzenetünk az, hogy térj meg, mert elközelített Isten országa, és ez ma sokkal aktuálisabb, különösen a második, hogy elközelített az Isten országa, ami azt jelenti, hogy nagyon hamar eljön Istennek a földi kormányzása. És mi nem másra készülünk, mint az Istennek a földi kormányzására. Természetesen azért menjünk el választani, mert azt akarjuk, hogy addig is egy rövid ideig jó kezekbe kerüljön az országnak a kormányzása, de egy hívő nem felejtheti el, nagyon hamar jön az a nap, amikor Isten a hatalmat birtokba veszi, és elkezdi a földi kormányzást is, és ezért az egyik legfontosabb oka annak, hogy megtérjél és elszakadjál a bűneitől, mert közel van az Isten földi kormányzásának az eljövetelének a napja. Dicsőség Istennek! Tudod, hogy hány ezer esztenden keresztül várták az előző hívő nemzedékek erre? Ábrahám ezért hagyta ott Mezopotámiát. Ezért élt sátorokban, Jákobbal, illetve Izsákkal. A Exodus ezért történt. A proféták ezért vállalták az áldozatot az Istennek a szabáért. Jézus Krisztus ezért halt meg mindannyiunkért, hogy elhozza földre Istennek a kormányzását, de addig nem akarja elhozni, még minden ember számára nem biztosít lehetőséget arra, hogy be tudjon kerülni ebbe a földi kormányzásba, és ebbe való bekerülés pedig csak úgy tud történni, hogy Jézus befogadott, elfogadott, és megtérsz a bűneidből, és várod az Isten eljövendő királyságát, de nem csak várod, hanem hirdeted is, és szolgálod is már most. Következő állomás a Jeremiás 12-15. Verszakát ismétli itt, illetve idézi itt Istennek az igéje,
amely azt mondja, hogy ezek után megtérek. Gyakran úgy idézzük, hogy mintha másik prófétának a kijelentése lenne, de nézzük meg a Jeremiásnak a 12 fejezetét, mert nagyon érdekes az eredeti ige a 12-15-ben, amely így szól, hogy ezután, ha majd kigyomlálom őket, ismét könyörülök rajtuk, és visszahozom őket kit-kit az ő örökségébe, és kit-kit az ő földjére. A magyar fordítás nem adja vissza, itt a kifejezés, a kulcs kifejezés, a visszatérés szerepel. Ugye az előző verszakaszokban arról van szó, hogy Isten kiírtja, elveszi az örökségét Izraelnek, de azt mondja itt az eredeti szöveg a 15. verszakban, például ami magyarban az ismétként adja vissza, itt az eredeti szövegben a sub szerepel, amely a visszatérés és a megtérésre vonatkozik a Bibliában, de itt nem az embernek a megtéréséről van szó, hanem az Úrnak a visszatérésére vonatkozik ez, és utána azt mondja, visszatérek, de ezúttal nem ítélettel, hanem szeretettel, irgalommal tér vissza. Majd utána azt mondja, hogy visszahozom őket, szintén nem visszahozás van az eredetiben, hanem visszatérés, ugyanaz a kifejezés van, tehát kétszer szerepel itt az a kifejezés, hogy visszatérés, és azt gondolom, hogy nagyon sokan rá fogtok jönni arra, hogy miért szerepel kétszer a visszatérés, mert valóban az evangélium két visszatérésről beszél, egyrészt az egyházért tér vissza, másrészt pedig Izraelnek a fiaiért, és utána veszik örökségbe a örökséget, birtokba Istennek a népe. Tehát erre utal a 16. verszaknak az első szakasza, hogy ezek után megtérek, tehát ezek után visszatérek, erről van szó, és utána, tehát először a következő állomás, a Mesiásnak a visszatérése, amitről Isten szelleme profétált Jakabon keresztül, tehát így értelmezték ők a Jeremiás 12-15-öt, és ekkor valósul meg az, gyorsan az Izajás profétának a 11. fejezetéből is hadd olvassak fel egy fontos részt, hogy mi fog ekkor megvalósulni, és ezt várjuk, és ezt látjuk, hogy a világnak világban ezek a folyamatok már zajlanak, és ezeknek a folyamatoknak ez pontosan a célja, a 12. és a 11. verszakban található. És lesz am a napon, hogy az Úr másodszor nyújtja ki a kezét, hogy népe maradékát megvegye, amely megmaradt Asszíriától, Egyiptomtól, Patrosztól, Szerecsenországtól, Elámtól, Sinártól, Hamáttól és a tenger szigeteitől, és zászlót emel a pogányok előtt, és összegyűjti Izrael elszélett fiait, Júdának szétszórt leányait, és egybegyűjti a földnek a négy szárnyairól. Tehát a visszatérés, az összegyűjtés, a végleges összegyűjtéssel áll mindig összefüggésben. Nem csak az összegyűjtés az egyházra vonatkozik, Pál például a Tesszalonikaiakhoz írt levélben az egyházra vonatkozóan is összegyűjtésről beszél, hogy Jézus Krisztusban összegyülekezünk, de van egy másik összegyülekezés, a zsidóknak a végleges összegyűjtése, az is tehát a Mesiásnak a visszatérésekor lesz végleges. Ő fogja befejezni azt a folyamatot, amely a 20. század elejétől elkezdődött, és zajlik a napjainkban is, és ennek a tetőpontja akkor lesz, amikor másodszor nyújtja ki az Úr a kezét. A másodszor nyújtja ki az Úr kezét mit jelent? Mikor nyújtotta ki először az Úr kezét? Az Egyiptomból való kivonuláskor, exóduszkor, amikor kinyújtotta az Úr a kezét Egyiptomra, mert Egyiptom nem akarta kiengedni Istennek a népét, Izraelnek a fiait, kinyújtotta, Egyiptomat megbüntette, nincs arra időnk, meg most nem is ez a fő témánk, tehát hasonló megrázkodtatásokon fog az egész világ keresztül menni, azért, mert ennek az isteni tervnek, menetrendjének
az útjában áll. Semmiféleképpen nem akarja, hogy ez a világ, hogy ez megvalósuljon, ugyanúgy, mint az egyiptomi fáraó, de tudjuk nagyon jól, hogy az igazság ellen semmit nem lehet tenni. Tehetnek az emberek, de csak kárukra és bajukra, ahogy ez a fáraóval is megtörtént. De jó lenne, hogyha a politikai vezetők és a különböző egyházi vezetők és minden felelős ember megérteni az Istennek a beszédét, és nem állítanának mesterséges akadályokat a világba fel az Isten tervének a megvalósulása útjában. De ezért kell hirdetnünk, hogy minél több ember jobb belátásra térjen, hogy ne a falakat építsen az Isten akaratának a megvalósulásának az útjába, hanem éppen a falakat, a gátakat rombolja, hogy minél több és ember számára harmonikusan és béke módon tudjon megvalósulni az Istennek a akarata, Istennek a terve. Így van ez az egyházra és Izraelre vonatkozóan is. Tehát kétszer szerepel, el lehet ellenőrizni az eredetiben, a Héberben, Jeremiás 12-15-ben a visszatérés, és ez azt gondolom nem egy erőltetett, hogyha látjuk az evangéliumban a visszatéréssel kapcsolatos kijelentéseket, egyértelműen lehet látni, hogy nem egy eseményre vonatkozik, hanem legalább kettőre. Nézzük meg a menetrend harmadik állomását, ez pedig a Dávid leomlott sátorának a felépítésére vonatkozik, amely már az Ámos prófétánál található az az eredeti ige. Tehát az első menetrend, első szakasza, ami most zajlik, az, hogy Isten az evangélium által és az evangélium hirdetői által a különböző nemzetekből embereket hív ki, és hogy béküljenek meg a názáreti Jézus Krisztus által az élő Istennel. Ezekből az újjászületett emberekből hozza létre az Úr az eklézsiáját, ezért az eredeti kifejezésnek a jelentés tartalma a kihívottaknak a közössége. Tehát annyit jelent, hogy kihívottaknak a közössége. Ez zajlik tehát most. Ez tehát bele fog torkolni a visszatérésbe, a Mesiás visszatérésébe, és ahogy mondtam, a Biblia legalább két visszatérésről van szó, és az Úr zászlót emel, a nemzetek előtt összegyűjti Izrael fiait és Júda fiait, és egyesíti, tehát meg fogja találni a 10,5 elveszett törzset is, mert nem találták meg még eddig őket, és jelen pillanatban most ezzel a témával nagyon járatos rabival is beszéltünk az elmúlt napokban, ő is ugyan megerősítette, hogy többnyire Júda törzséből származó zsidók laknak Izraelbe, és leviták. De a többi 10,5 törzsről nem tudják, hogy hol vannak. Tehát ezért meg kell történnie Júda és Izrael házának az egyesítésének, és ez egy nagyon érdekes rejtélye, titka a történelemnek, hogy ez mikor fog lelepleződni, mikor fog ez navilágra jönni, ez tehát a jövő az a lényeg, nagyon sok kijelentést, nagyon sok szent izgalmat is tartalmaz az Isten szerető emberek számára. Nem unalmas ma hívő embernek lenni, nem unalmas dolog Isten szolgálni. Egy ilyen hatalmas nagy történelmi műnek lehetünk a munkatársai, ami meg fog valósulni a jövőben, és attól a pillanattól fogva már történelmi mű lesz. Úgyhogy ezzel szeretnélek benneteket motiválni, hogy ne aludjatok. Harmadik állomása, tehát az isteni menetrendnek, hogy a Mesiás felállítja és felépíti a Dávidnak a leomlott sátorát, ahogy Isten igéje is mondja. Érdekesképpen felhívom figyelmeteket arra, nem akarok így tudóskodni, nehogy félreértés legyen, de a proféciának a pontos megértéséhez mégis tisztába kell lenni, hogy Jakab a görög fordítást idézte, nem a hébert. És a görög és a héber között van némi eltérés, de a tartalma nyilvánvalóan azonos, de nyilvánvalóan a mostani időben figyelembe kell venni a héber változatát is, a
Ámos proféta 11-12. Verszakának. Az egyik érdekes dolog, hogy a héber szöveg nem Ádámot használja, hanem Edomot használja a Ádám helyett, és a másik dolog, hogy az eredetiben itt is kétszer szerepel a sátornak a felállítása, tehát az ige, hogy felállítom, kétszer szerepel, és ezért azt gondolom, hogy helyes az az értelmezés is, amely az egyházra is vonatkoztatja a Dávidnak a sátorát, a Dávid sátorának a felállítását és felépítését, de ugyanakkor nem szabad elorozni Izraeltől sem, mert ez véglegesen Izraelbe fog megvalósulni. Mit jelent a Dávid sátorának a helyreállítása a jövőben? Az első, a Dávid trónjának a földi helyreállítását. Tehát a Dávid trónjának a földi helyreállítását. Ugye proféták jó előre mondták, hogy a Dávidnak a trónjáról nem fog kiveszni a férfiú, tehát aki uralkodni fog. És természetesen, amikor a názáreti Jézus Krisztus fölment a mennyekbe, akkor magával vitte a Dávidnak a trónját. Ezért a sebet az elveszett Izraeltől, tehát tudjátok mi az, a fejedelmi bot. Nincs királyság. Miért nincs királyság? Mert nem engedi meg Isten, hogy mindaddig, amíg a Mesiás visszajön, addig Izraelbe királyság legyen. Miért nem? Mert Isten elhatározta, hogy csak a Dávid házából származhat a király. Ezért a Dávid trónja, mint spirituális hatalom, az fölment a názáreti Jézus Krisztussal a mennybe, és amikor Jézus Krisztus vissza fog jönni, akkor vele együtt a Dávid trónja is visszajön a földre. Most itt ne egy fizikai székre gondoljatok, majd meglátjuk, hogy milyen trónon fog ülni az Úr, de akkor fog beteljesedni, amit a Szentlélek mondott a Lukács 1-ben, és felhívom a figyelmet a hívőknek, hogy ez az új az egyház korszakába nem teljesedett be, a jövőben fog beteljesedni. Tehát amikor a Szentlélek azt mondta, a názáreti Jézus megszületésekor 33. és 34. verszakban, hogy de még a 32-est is hadd olvassam fel, nem, felolvasom a 31-et is. Íme fogansz a te méhedben, és szülsz fiat, nevezed az ő nevét Jézusnak. Ez beteljesedett. 32. Ez nagy lesz, és magasságos fiának hivattatik, ez is beteljesedett. De ezután jön, ami nem teljesedett be még, hanem a jövőben fog beteljesedni, a visszatérés után. És neki adja az Úristen Dávidnak, az atyának a királyi székét. Ezt a széket már megkapta. Mikor? Amikor Jézus bejelentette a föltámadás után, hogy nekem adatott minden hatalom a mennyen és a földön. Ebbe beletartozik a Dávidnak a trónja is, hogy az atya neki adta a Dávid trónját, tehát nem volt oktalan az apostoloknak az a kérdése, hogy most fogod helyreállítani Izraelt? Ugye Jézus nem cáfolta, hanem az időre utalt, amikor azt mondta, hogy nem a ti dolgotok tudni az időket és az alkalmakat, ez az atya a maga titkának tartja fenn, de a lényeg az, hogy Jézus Krisztus megkapta az Istentől a Dávidnak, az ő atyának, mert Jézus Dávid fia, Dávid leszármazottja, tehát nem csak isteni jog, hanem Izrael jogrendje alapján is a legitim király, a názáreti Jézus, azért, mert ő a Dávidnak a fia, Dávidnak a házából származik. Tehát ezt a Dávid trónját megkapta, de még nem teljesedett be az, hogy bennül és uralkodik rajta. 33. verszaknak a beteljesedését várjuk. Uralkodik Jákob házán mindörökké, a királyságának vége nem lesz. Ebben megegyezhetünk, hogy a 33. verszakban a található profécia még nem teljesedett be, ráadásul a Jákob háza szétcsúszott, van Júda, és mondtam, hogy egy és fél törzs, és van még egy tíz és fél törzs, tehát mind a 12 törzs a Jákob házához tartozik.
Ezen fog tehát a Dávid fia, a názáreti Jézus Krisztus Dávid fiaként és Dávid örököseként, királyként uralkodni. Tehát ez egyértelművé teszi, hogy Izrael fiainak és az egész folyamatnak, ami most zajlik, az egyik fő célja, hogy eljöjjön számukra a Mesiásnak a földi kormányzása. Másképp nem tud beteljesedni egyetlen egy profécia sem Izraelra vonatkozóan, hogy ha ezt nem így értelmezik, tehát ezt a keresztényeknek is tudniuk kell, hogy ez fog megtörténni, tehát ugyanúgy kell értelmezni a visszatérésre vonatkozó proféciákat, mint az első eljövetelre, és látjuk, hogy szó szerint értelmezték, és most is ugyanúgy a visszajövetelre ugyanígy kell értelmezni. Nem a teológusoknak a doktrináit kell figyelembe venni, hanem a názáreti Jézus példáját kell követni. Még egy nagyon fontos elemből áll a Dávid sátorának a helyreállítása. Ez sok mindenből áll, de most csak a leglényegesebbet emelem ki, hogy Jeruzsálem meg fog telni Isten dicsőségével, és olyan lesz, mint egy királyi ékszer, és azt mondja a proféta, nem lesz többet elhagyatott, tehát tovább, ott lesz a sekina, a sekinától nem lesz elhagyatott, hanem az Isten dicsősége örökké benne marad. Ahogy a Dávid sátorára is ugye rászállt az Isten dicsősége, elhanyagolták Saul királysága ideje alatt, Dávid hozta vissza, és Dávid tette Izrael középpontjává a sekinát újra, és ugyanerre utal a Izajás proféta 62. fejezetében, második, harmadik, negyedik verszak is, hogy Jeruzsálem megtelik Isten dicsőségével, és olyan lesz, mint egy királyi fejdísz, olyan úgy fel lesz készítve, mint a vőlegény számára a mennyasszony, és többet soha nem lesz elhagyatott, tehát nem a néptelenségre vonatkozik elsősorban, hanem a sekína, az Istenek a dicsősége be fogja tölteni, és tűzfal veszik körül Jeruzsálemet. Tehát a Dávid sátorának a helyreállítása erre vonatkozik. Nézzük a negyedik állomást, amely szintén nagyon fontos, a negyedik állomás, amely következőképpen szól, hogy ismét felállítom azt, a 16. verszak utolsó verszaka, hogy megkeresse az embereknek a többi része az Urat, és a pogányok mindnyájan, akik az én nevemről neveztetnek. Tehát azért hívtam fel a figyelmeteket a héber és a görög fordítás közötti különbségre, mert a héberben nem emberek szerepelnek, hanem Edom. Figyeljetek! Edom és a többi része az eredetiben túlélők, az eredeti kifejezés túlélőknek is lehet fordítani, vagy maradéknak. Tehát a maradék is helyes, és a túlélők. És utána pedig szintén a pogányoknak a túlélőiről, vagy maradékairól beszél. Tehát a nemzedek maradékai, és Edomnak a maradékai. És természetesen teljesen helyén való az emberek, emberiségnek a túléléről is beszélni. Miért beszél itt maradékról, miért beszél túlélőkről a Biblia? Azért, mert közben át kell menni, ahogy mondtam, egyrészt történelmi időben, tehát időben zajló ítéletsorozaton a világnak, majd pedig a nemzetek ítéletének, és erre vonatkozik, hogy ezután a túlélők, akik megmaradnak Edomtól, én jobban szeretem az Edom kifejezést, majd elmondom miért, és a nemzeteknek a maradéka, azok keresni fogják az Isten, tehát Isten kereső emberek lesznek. Ezekre vonatkozik, amit Mikeás mondott, és Izajás 2 mondott, hogy népek sokasága megy föl az Úrnak a hegyére, és kérik az Isten, hogy tanítsa őket Istennek a beszédére, és sok-sok nép csatlakozni fog a szövetséghez. Tehát ez Zakariásnál is, Izajás profétánál is, Mikeásnál is találhatunk erre vonatkozó proféciákat. Edom azért fontos, mert ősidők óta Edomot Európára vonatkoztatják, Rómára vonatkoztatják a legrégebbi bibliai értelmezések. És a Dániel könyvét is így értelmezték, már Krisztus előtt a rabik,
és ez továbbra is így van. Tehát Rómára mindig, a mai napig is a Edomként hivatkoznak, ami azt jelenti tehát, hogy az utolsó háborúk antikrisztusi világotán, tehát az Edom uralma alatt megmaradt túlélőkre vonatkozik. Tehát itt elsősorban európai országok túlélőire vonatkozik, és érdekes, meg van különböztetve, mert ez az utolsó egyértelmű, hogy ez lesz az epicentruma annak a gonosz birodalomnak, amely konfliktusba kerül az utolsó időben Izraellel. Tehát erre vonatkoztatják már ősidők óta Edomot, a dánieli proféciáknak az utolsó szörny birodalmát erre vonatkoztatják Edomot, és tehát az Edomba tartozik Magyarország is, Edomhoz tartozik Németország is, Edomhoz tartozik Franciaország is, minden európai ország, Oroszországot nem tudom, hová sorolja Isten, de azt tudom mondani, hogy ezek ugye nagyon nagy ítélet alá kerülnek, jobban az ítéletből többet kap Európa, mint más kontinens, és ezeknek, de itt is lesznek, hála Istennek, túlélők, és ebből egy új Európa, és valószínű, hogy más névvel fogják nevezni a kontinensünket, fog létrejönni. Ez vár emberek ránk. Nem véletlenül, hogy bizonyos napjainkban nagyon sors formáló és fordító dolgokról, ügyekről azt mondjuk, amit mondunk. Pontosan emiatt van. Hogy több legyen a túlélő, több legyen a maradék. De Európával Isten még beszélni fog. Második világháború miatt, első világháború miatt, és a következő negatív történelmi szerepe miatt. Tehát nem véletlenül, hogy Isten nagyon nagy vonalú volt Európával kapcsolatosan, de egyértelmű minden bibliai proféciában, hogy ezt a végül lesz egy végelszámolás Európával is. Úgyhogy ezért is rendkívül fontos, hogy tudjad, hogy vízszintes szinten, hogy itt előbb énekeltük az egyik dalban, hogy a történelem pontosan el fogja érni a célját, pontosan betalál a történelem a célba. Tehát ez az Istentől kijelölt célpontjai, ez az Istentől kijelölt állomás a történelemnek, és bárki bármit mond, bármit akar, ezeket az állomásokat senki nem fogja tudni kikerülni, ezen az állomásokon át kell menni. Éppen ezért értsd meg, hogy ebben a folyamatban, ebben a menetrendben leginkább akkor tudsz sikeres lenni, ha megtérsz az Úrhoz ma, és bebiztosítod magadat az Úrnál azáltal, hogy bűnbocsánatot elfogadod, az örök életet elfogadod a názáreti Jézus Krisztusban. Nem véletlenül, hogy az egész új szövetség a megtérés üzenetével kezdődött, és a mai napig is ez a legfontosabb üzenet, amit ma nem szeretnek nagyon prédikálni. Látom, hogy sokkal szívesebben hirdetik, hogy ha akarsz kenetet, akkor gyere erre a konferenciára. Vegyél részt ezen a szemináriumon. Itt csodatevő kenetet fogsz kapni. De emberek, ne felejtsétek el, hogy Jézus mit mondott. Hogy lesznek olyan emberek, akiken keresztül működik a kenet, de nem ismerik Jézus Krisztust, és arra fognak hivatkozni, amikor kizárja őket Isten az eljövendő földi királyságából, hogy nem üsztünk démonokat, nem cselekedtünk hatalmas dolgokat a te nevedben. Ne értsetek félre, én hiszek a csodákba, és hiszek Isten természeti hatalmába, erejébe, régóta ismertek engemet, hogy ennek egy képviselője vagyok, de abban nem hiszem, hogy ki lehet kerülni a megtérést. Olyanban nem hiszek, hogy megtérés nélkül kenethez lehet jutni, és megtérés nélkül a Szentléleknek az ereje működik egy emberen, hogy megtérés nélkül valaki bűnbocsánatot tud nyerni. Ezt nem hiszem. Ma sok kereszténynek a fejét összezavarták olyan tanításokkal, amely próbálja a megtérést relativizálni, mintha ki lehetne hagyni, mintha Isten biztosítana egy alternatívát a hívők számára, hogy élhetnek bűnösen. Emberek, ez hazugság. Ez a korunknak egyik legnagyobb tévejgése.
Értsd meg, se én, se te nem élhetsz bűnben, és nem élhetünk bűnös állapotban. Mert ez azt jelenti, hogy egyáltalán nincsen örök életünk, és nincs bűnbocsánatunk. Tehát éppen ezért a új szövetségnek is az legalapvetőbb üzenete, hogy térj meg, mert elközelített az Isten országa, Keresztelő János is ezt hirdette, gyorsan nézzük meg a Máté 3-ban, hogy miért is mondta Keresztelő János azt, amit mondott 10. verszaktól, a fejsze pedig immár a fák gyökerére vetetett, azért minden fa, amely jó gyümölcsöt nem terem, kivágattatik és tűzre vetetik. Én ugyan vízzel keresztelek titeket megtérésre, de aki utánam jő erősebb nálamnál, akinek saruját hordozni sem vagyok méltó, ő szent szellemmel és tűzben merít alá majd titeket. Akinek szórólapád van az ő kezében, megtisztítja az ő szérűjét, és az ő gabonáját csűrbe takarítja, pejvát pedig megégeti oldhatatlan tűzzel. Itt is látjátok, a profécia az Istennek az igazságát képes beszédben fejezi ki, az egyik a fejsze. A fejsze a Bibliában az ítéletet és a kiirtás jelenti. Tehát mindig az Istennek az eljövendő ítéletére vonatkozik a fejsze. A fa vagy az egyéni emberekre, vagy akár egész népre vonatkozik. Látjuk rendszeresen a profétáknál, hogy vagy gyakran a libanoni cédrussal szimbolizálja például a világnak a nemeseit, vagy más fajtákkal jelöli az embereket, és a faírtás, vagy a fáknak a ledőlését, pedig a nemzeteknek a bukását jelképezi ezzel. Itt egyértelműen Keresztelő János arra utal, hogy az ítélet előtt áll a világ, de az ítéletet meg lehet úszni a gyümölcs terméssel. De a gyümölcs termést viszont az ember csak akkor tud olyant hozni, ami az Isten előtt kedves, ha az ember megtér a bűneiből, betöltekezik Szentlélekkel, és a Szentlélekben él, és a Szentlélek által átadja az életét a megtisztulásnak, hogy a pejva és a buza, a hitpántság és az érték szét legyen választva az életedben, de nem csak szét legyen választva, hanem kikerüljön az életedből, az életvezetésből, az állapotból minden olyan hitfány dolog, amit Isten tűzre, ítéletre rendelt. Ezért tehát ma az egyik legfontosabb dolog a megtérésnek a megerősítése, mert a megtérés, én hiszem, hogy egy egyszeri esemény, de ugyanakkor mindig szükséges a hívők számára, én életemben is gyakran szükséges, és folyamatosan nem mondok le, hogy a megtérésemet még inkább erősebbé tenni akarom, majd elmondom, hogy milyen formában, de mindig folyamatosan korrigálni kell az embernek, hogy igazi módon, bibliai alapon térjen meg az ember az élő Istenhez, mert nincs neki lehetősége másképpen, hogy megússza az ítéletet, tehát bekerül az ember olyan állomásokba, ahol nem áldás vár az emberre, nem szabadulás vár az emberre, nem kijárat van az állomáson a jó felé, az Isten országa felé, hanem le van zárva az Isten országából, és az ítéletnek csak egy rettenetes várása. Ezért ember, térjél meg a bűneidből, gyűlöld meg a bűneidet, bánd meg a bűneidet, mert a legfontosabb dolog, hogy Istenhez odaforduljál, hogy meg tudjon kegyelmezni neked, mert Isten már mindent megtett a názeti Jézus Krisztus golgotai kereszt áldozata által, ő neki a kegyelme így jelent meg feléd is, felém is, de elvárja Isten azt, hogy mi menjünk a kereszthez, menjünk a megfeszített Jézushoz, és a megfeszített Jézushoz pedig csak akkor tudunk menni, ha elhagyjuk a bűneinket, elhagyjuk a vétkeinket, elhagyjuk mindazokat a cselekedeteket, amelyet Isten törvénye bűnnek, rossznak, gonosznak ítél, amire azt mondja, hogy a bűn zsoldja halál. Ha ilyen cselekszik az ember, akkor kiépül a bűnnek a következménye a lelke és a szelleme fölött, hogy egyesíti a lelkét és a szellemét az embernek a halál szellemével, és éppen ezért a halál pillanatából ez a szellem teljes mértékben kiírtja az ember lelkéből és a szelleméből azt a kis kicsi életet,
ami a földi életében éltette az embert. Tehát ezért értsd meg, hogy a lelkedet és a szellemedet csak Jézus Krisztus tudja megváltani, nincs ember és se hatalom a földön, amely erre képes lenne. És mit ér, ha az, hogy az egész világot megnyered, a világban népszerű ember leszel, sok pénzed lesz, nagy befolyásodra teszel, sok ember tisztel, szeret, hogyha lelkedben mondja Jézus, kár szenvedsz. A legfontosabb ember, hogy a lelkedre vigyázzál, hogy a lelkedet mentsd meg a haláltól, mentsd meg a pokoltól, és biztosíts be a lelked számára az Istennek az irgalmát, Istennek a kegyelmét. És ma ezt még megteheted, dönthetsz a názáreti Jézus Krisztus mellett, megnyithatod a szívedet, és elfogadhatod őt, megváltodnak, uradnak. A felolvasott ige szakasz nem arról szól, hogy a keresztelő Jánosnak volt egy rosszabb szolgálata, egy negatív szolgálata, hogy térjünk meg a bűneinkből, de most már eljött Jézus Krisztus, ez most már nem aktuális, hanem csak a Szentléleknek a vétele. Mind ahogy sajnálatos módon lehet látni a gyakorlatban, hogy némelyek így értelmezik, mintha nem lenne a názáreti Jézus Krisztusnak egy alapvető üzenete, sőt Istennek az alapkövetelménye mindannyiunkhoz, a teljes szívünkből való megtérés élő Istenhez. De aki kételkedik ebben, hadd lapozatok tovább velem együtt, a Máté 4-hez és a 17. verszakot fogom megmutatni, hogy a názáreti Jézus Krisztus folytatta a keresztelő János üzenetét. Az alap üzenete a názáreti Jézus Krisztusnak sem változott meg, hanem a következőt mondja, ugyanazt, mint keresztelő János, hogy ettől fogva kezdte Jézus prédikálni, és ezt mondani, térjetek meg, mert elközelített a mennyek országa. Figyelj ide, azt mondtam a beszédem elején, hogy körülbelül 20-as évek végén, vagy pedig a 30-as években fog a 2000 év letelni a názáreti Jézus Krisztusnak a megfeszítésétől és föltámadásától, amivel elkezdődött ennek a menetrendnek az első korszaka, első időszaka. Ha ezelőtt 2000 éve az apostolok, az evangélisták sürgették az embereket, hogy lépjenek be Istennek az országába, mert közel van Istennek a földi kormányzása, hát akkor nekünk mennyivel inkább kellene az embertársainkat, szeretteinket, rokonainkat, barátainkat sürgetni, hogy emberek, ne a földi menetrendeket nézzétek, szent soha nem az történt a történelemben, amit az emberek előre jeleztek. Nem jelezték előre az első világháborút, nem jelezték előre a második világháborút, egy csomó természeti katasztrófa váratlanul érte az emberiséget, a birodalmaknak a pusztulását csak olyanok tudták előre látni, akik annak látták a belső folyamatait. Tehát többnyire el lehet mondani, hogy az emberek eddig is, most nem a profétákról beszélek természetesen, vagy a proféciákat ismerő emberekről beszélek, hanem azokról az emberekről, akik úgy akarnak ebben a földi életben tájékozódni, hogy a proféciákat figyelmén kívül hagyják, azok valójában vakon élnek az összes jövőkép, amit kialakítanak az elméjükben, vagy akár amit elfogadtattak a nemzetek számára, semmi nem valós abból. Emlékeztek rá, nem olyan régen, még a kommunizmusról milyen képeket, jövőképeket festettek az iskolákban, számunkra hallgattuk, hogy milyen csodálatos, igazságos társadalom fog eljönni, milyen egyenlőség lesz, stb. A másik oldalon meg a jóléti társadalomról énekeltek, zengtek himnuszokat, szinte semmi nem úgy történik, amely igazolná az embereknek a természetes várakozását. Mindig valami más történik. Különösen olyan időben, amikor úgymond eljön az az időpont, amikor az Istennek a természet fölötti beavatkozására sor kerül. Csak felhívom a figyelmeteket arra, az egyiptomi exódusszal kapcsolatosan is. Ott is a szinte az egész világ aludt. Egyedül talán a Mózes szülei jöttek rá arra, hogy a kitűzött időpont itt van. De a többségnek fogalma nem volt arról, hogy mi fog következni a következő évtizedben. Ők meg voltak róla győződve, hogy az elmúlt évtizedeket kivetíthetik a jövőbe, és körülbelül a múltból következik a jövőjük, de hát csak egyetlen egy
házaspár volt, a Mózesnek az apja és az anyja, aki tudta nagyon jól, amikor megszületett Mózes, hogy a gyermek kellemes, az Istennek a kegyelme van rajta, és ezt a gyerek azért született meg, mert ő fogja kiszabadítani és kivezetni Izrael fiait Egyiptomnak a fogságából, mert eljött az az idő, amit Isten szelleme mondott Ábrahámnak, és amikor eljön az az idő, akár milyen irányt akar venni a hatalom, akkor sem fog megvalósulni a szándéka. És emberek, ma ilyen időben élünk. Nem a nagy hatalmasságoknak a szándéka fog megvalósulni, nem az, amit az ENSZ-ben döntenek, nem az, amit Brüsszelben döntenek, hanem az, amit már régen el van döntve a mennyekben. Dicsőség Istennek! Ezért figyelj ide! Péter apostol azt mondja, hogy igen, biztos nálunk a profétai szó. Nem azért, mert tőlem származik, hanem azért, mert Istentől származik, és szent embereken keresztül jött be a látható világba. És azt mondja utána Péter, jól teszed, hogyha figyelsz erre, mert ez a sötétségben világító szövétnek. Tehát értsd meg, ha proféciákat nem figyelem, akkor nem tudod, hogy hová tartasz, és úgy vezetsz embereket, hogy fogalmad nincs, hogy hová akartok eljutni. Ma kulcsfontosságú, hogy az Isten népének a vezetői akármilyen szinten vannak belehelyezve szolgálatba, a proféciákat ismerjék, a fény és a világosság ragyogjon a proféciákból a szívükbe és a lelkükbe, hogy látásuk legyen, mennyei látásuk legyen, hogy az igazi valóságról legyen nekik képük, és nem arról az árnyék világból, ami csak ideig, óráig tart, mert változékony, romlandó, és rajta van a fejsze. Az Istennek az ítélete kimondatott rá. Tehát ezért azt mondja, utána így folytatja Péter, mert ha erre figyelünk a proféciáknak a világosságára, előbb-utóbb a szívünkben hajnal csillag fog fölkelni. Tehát a szívünket és a lelkünket betölti a fény. És tudjuk nagyon jól, hogyha a hajnalcsillag följön a napfelkelte előtt, akkor már az ég boltozatnak a színe kezd megváltozni. Kezd a nap felkelte ég táján a fény megjelenni, és mindenki tudja, hogy a hajnalcsillagnak a feljövetelét fogja követni a napnak a felkelése. Ez azt jelenti, hogy ma egyre láthatóbb módon a hajnalcsillag kel föl nagyon sok ember szellemébe, nagyon sok hívő szellemébe, és azért gyújtja föl kijelentések által a Szentlélek a proféciákat tömegméretekben, Isten népének a szívébe, hogy észrevegyék, hogy hajnalcsillag szerű, kegyelmi szinten élnek, ami azt jelenti, hogy közel van a napnak a feljövetele, vagyis az Úrnak a visszatérése. Dicsőség az Úrnak! Tehát ezért ez a közelség pedig arra sürget, látjátok, hogy rendszeresen legtöbbször ezzel indokolták a megtérésnek a szükségszerűségén, hogy közel van az Isten földi kormányzásának az eljövetele. Sokan tudom, most nincs erre időm, hogy vitatkozzak velük, nem hisznek az Isten eljövendő földi kormányzásában, de akkor csak egy alapvető kérdésem van, minek mondják a mi atyánkat. Nem kell akkor mi atyánkat mondani, mert a mi atyánkban pontosan azért imádkoznak, hogy az Úrnak a földi kormányzása megvalósuljon a földön. Hát másképpen csak egy vallásos imamalom lenne a mi atyánk, de a mi atyánk tartalmazza leginkább a legalapvetőbb céljait a földi királyságnak, hogy szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod. Mi van, mit hagytam ki? Miképpen a mennyben, azokképpen itt a földön is. Tehát a mennyben megvan, mennyben szent az atyának a neve, a mennyben megvalósul az Úrnak az akarata, a mennyben uralkodik az Úr, és azt akarja az Úr, hogy a földön is ugyanezt jöjjön el. Vagyis mit akar az Úr a földön? Földi királyságát
uralmát akarja megvalósítani. Mert ő nem csak megváltó, hanem politikai vezető is. Királyok, királyok. És megvan általa határozva, hogy meddig gyakorolhatják az emberek a hatalmat, de olvassuk Jelenések 11. fejezetében, hogy ezt az Úr, ezt az időt lezárja, és átveszi a nemzetek fölötti hatalmat, és utána történik meg a végrehajtás, mert ugye a hatalom bitorló, attól a pillanattól, amikor átveszi az Úr a hatalmat, a hatalom birtokosai bitorlói lesznek a hatalomnak, és ellenállnak, mint hatalom bitorlói, és ez hozza létre a hatalmas nagy konfliktust a világ és Isten országa között, és ezért száll be ebbe a háborúba Mihály és rengeteg angyal, és én ebben a háborúban, és ezt kérem te is, szállj be a jó oldalra. Tehát jó oldalon legyél, és imádkozzál, hogy minél többen legyenek jó oldalon. Ez igazából a csillagok háborúja. Ennél nagyobb háborút, a csillagok háborújánál, mint amit a Jelenések 12-ben olvasunk, Mihály angyalai, Sátán és az angyalai, ez nem mese, hanem ez élő valóság. Egész más a játék. De legalább, tehát azt nem értem. Ma ugye olyan játékfüggőségben szenvednek az emberek, a fiatalok, meg már idősek is, hogy szemmel láthatóan infantilizálja az embereket, és nagyon sok olyan dologra nem képesek ma az emberek teljesítményre, amivel a régi generáció képes volt. Egy szakemberrel beszéltem, ő azt mondja, a futballnál is, a sport teljesítményben is azért esett vissza, mert a fiatalok játékfüggők. És ha valaki játékfüggő, ténylegesen nem tud úgy produkálni a reálszférába, mint a virtuális világba. Tehát kérlek, könyörgök az Úr Jézus Krisztus nevében, hogy ne a virtuális világba akarjál hős lenni, hanem a valóságos világba akarjál te a hithőse lenni. Tehát ezekből szálljatok ki, kérlek, az Úr Jézus Krisztus nevében, hogy valóságos húsvér hősök legyetek ebben az időben, a hithősei. Hogy újra a ti nemzedétekből kiváló sportolók, bajnokok, hősök, feltalálók, szellemi óriások tudjanak származni. De az idődet pazarolod virtuális világba, megöl, kiöli a képességeidet. És teljesen deformálja a képességeidet. Légy szabad. Kénytelen az ember használni. De én is most már lassan rátérek a papírra, láttátok, hogy a kérdéseket papíron olvastam, mert tudjátok miért? Rájöttem arra, hogy elkezdett irányítani, ahogy leülök és kompjúterbe írok, rájöttem arra, hogy nem azokat a szavakat írom le, amik az én személyiségemet tükrözik, hanem irányítják a szavaimat. Sőt, előre tudjátok nagyon jól, leírja a szót, hogy mit jön oda. És azt vettem észre, hogy bezár egy skatujába. És megkérdeztem egy testvéremtől, te is vagy ilyen, hogy te is ezt tapasztalod? Hogy amióta számítógéppel írsz, nem tudsz úgy, nem tud a lelked és a szellemed úgy szárnyalni? Úgy érzed, be vagy zárva egy skatujába? Azt mondja, igen, ezért hagytam abba. Én is erre jöttem rá, hogy újra visszatérek, tollal és papírra fogok írni, hogy a fantáziám közben működjön. Hát ugye annyi információ van abban a kis miniatűr dologban, egy világ van benne, tényleg világháló, információ, stb. És ahogy összenőz vele, egyre nagyobb hatalmat vesz az elmét és a gondolkozás mögött. Végül már azokat a mondatokat mondott le, azok a hivatalos, száraz, bigfa nyelvet fogod használni, mert ugye hivatalos nyelvezetre van beállva igazából, ami az jön, és semmi eredet, minden eredetiséget kiül az emberből.
Vissza a ceruzához, a tollhoz és a papírhoz. Ezt nem azt mondom, hogy nem kell használni, nehogy félreértés legyen, de nagyon vigyázni kell. Az embert nem. Butaságokról beszélnek ezekre a mesterséges intelligenciáról. Olyan kreatív szelleme, akármilyen csodagépeket fognak kitalálni, ami az embernek van, azt nem lehet. Ez Isten lehelte belénk. És abban elképesztő potenciális képességek vannak. Hát ezért képes az ember felülmúlnia magát. De ha ezekhez a robotvilághoz idomul az ember, akkor egy jó néző robot lesz, úgy öltözködik, úgy beszél, stb. De tulajdonképpen a komputerről már mindent le lehet venni. Tehát légy szabad. Sokkal-sokkal jobb a tényleges világ. Nehezebb is kétségkívül emberek között forgolódni, kapcsolatot teremteni, mind a virtuális világban, innen hazugságokat hallgatni, stb. Meg ugye lájkokat, hogy tetszik, nem tetszik, és akkor boldog vagy, már van 500, vagy 700, vagy 800, és a végül már teljesen függőségbe kerülsz, ez fog érdekelni. És egyáltalán sehol nem tudsz önmagad lenni. Nagy nyomorúság ez is. Nos, tehát, hála Istennek, hogy Jézus Krisztus megváltott bennünket. A csúcs technológiától is, úgyhogy kérlek benneteket, legyetek reál férfiak, reál nőket, a nők még ilyen, ezt fogjuk hirdetni továbbra is, tehát kimerjük mondani a férfi és a nő kifejezést, csak azért biztatlak benneteket, hogy továbbra is hirdessétek. És így nevezétek egymást. Tehát továbbra is fontos, hogy megmaradjunk annak, aminek Isten teremtett bennünket, amire Isten elhívott bennünket. Tehát mit is jelent a megtérést? A Ószövetségben is, az Új Szövetségben is más kifejezést jelzi, a megtérés kifejezését, megtérésre vonatkozó esemény. Már utaltam arra, hogy az Ószövetségben elsősorban fordulatot jelent, megfordulást, vagy visszafordulást jelent. Az Új Szövetségben pedig a gondolatoknak a megváltoztatását jelenti, ami természetesen a szívből származik, a minden gondolat az ember szívéből származik, és gondolatokat és gondolkozási módunkat nem tudjuk úgy megváltoztatni, hogy ne változzon meg a szívünk. Tehát ezért a szívnek a megváltozása kell, hogy tartalmazza a megtérés, mert ennek a következménye a gondolkozás módnak a megváltozása. És ez csak akkor tud létrejönni az emberben, hogyha hallgatja az evangéliumot, Istennek az igéjét, például hallgatod azt, hogy Isten igéje mit mond a házasságtörésről, mit mond a paráznaságról. A haverjaid azt mondják, nekem is van szeretőm, mi a probléma? A környezetünkben már csak a nem normális embereknek nincs szeretője. Minden normálisnak ez a menő, hogy van szeretője. Tehát, hogyha ezeket hallgatod, biztos, hogy nem jutsz bűnbánatra, és soha nem fogsz megtérni. De ha idejössz a híd gyülekezetébe, és hallgatod, hogy mit mond Isten igéje a paráznoságaidról, házasságtöréseidről, hogyha továbbra is ebben élsz, pokolba fogsz kerülni ember. És te sokkal értékesebb ember vagy, mint hogy az ördögnek az örökkévaló lakhelyén fejezd be a pályafutásodat. Isten szeret tégedet, meg akar menteni tégedet. De ahhoz, hogy megtérjél, engedned kell, hogy az Isten igéje behatoljon a szívedbe, hogy amire régen büszke voltál, hogy hány nőnek a fejét csavartad el, azért, amiatt az Isten igéje hozza létre a szívedbe bánatot, megbánást. Megbánás nélkül nincs megtérés. A megbánás pedig csak az Isten igének a hallgatásából tud létrejönni. A megtérés és a megbánás elválaszthatatlanak egymástól. Tehát nem elégséges az, hogy elfogadom Jézust megváltómnak, szabadítómnak. Ez nagyon fontos, hogy tedd meg ma, de utána nagyon fontos,
hogy a megtérésnek a cselekedete megtörténjen az életedben, mert csak megtérés után, figyelj, csak a megtérésed után bocsátja meg az Úr a bűneidet. Mindaddig, amíg bűnben élsz, nincs bűnbocsánat. Tudom, hogy összeszavarták az embereket, különösen a hiperkegyelemről szóló tanítás, hogy van kegyelem bűnös állapotban is. Igen, úgy működik a kegyelem bűnös állapotban, ha hallgatja az ember az Istennek az igéjét, és a bűnével és az Istennel akaratával ellentétes dolgait meglátja az ember, rádöbben ennek az erre vonatkozóan a személyes felelősségére, ez kétségkívül már Istennek a munkája az emberben. Ha ezt nem munkálná ki Isten, akkor nyilvánvalóan egyikünk se tudta volna megtérni. Meg tudod volna megtérni. Amikor igazából hallottam én az evangéliumot, fogtam vissza a lelkemet, mert láttam, mint egy sorozat lövéssel eresztettek volna rám, és rogyadozott belül a lelkem. Próbáltam láthatatlan lelki kezemmel, illetve az akaratommal a tenyeremet, a szellemi lelki tenyeremet rátenni, hogy ne boruljak ki. Tudjátok, hogy ne omoljak össze belül ember. Nem tudom, ki ismeri a belső összeomlást. De nem a valami ideg megrázkodtatástól, hanem a bűneimnek a súlyától, hogy annyira fájt, hogy hülyeségeket csináltam. De amikor hallottam Istennek az igét, behatolt, mint a kard, és széjjel zúzta azt a rossz önérzetemet, önteltségemet, és belül rogyadoztam, mint egy hatalmas fölrengéskor a városnak a házai omlanak össze. Olyan büszke voltam, tartottam vissza. Nem. Én ezek az emberek előtt nem fogok megtérni. Ha meg akarok térni, csak rejtetten és titkosan. De egyszerűen nem lehet. Egyszer csak puff, kifolyt minden. Összeroppant, tudta Isten igéje a bensőmet, és azt az ellenállást is, ami nem a bűnnel kapcsolatban volt, hanem abban kapcsolatban volt, nehogy már emberek előtt kelljen megalázkodnom. Ez a legnehezebb. Emberek előtt elismerni, hogy szükségem van a megváltóra, hogy szükségem van nekem is bűnbocsánatra. De az Isten igéje ilyen. Nincs elrejtve semmi előtte. Olyan, mint a sziklazúzó pöröly. És higgyétek el, ne azokat az Isten tiszteleteket várjátok, ahol a szerelmes énekeket hegedül a prédikátor. És soha nem kell szembesülni önmagaddal, hanem mindig simogatás, nagyon jó fiú vagy, nagyon kedves vagy, csak adjad a tizededet, adjad az adakozást, ha nem megyünk anyagilag csődbe, meg csináljuk a programjainkat tovább. De emberek, ez nem Isten munkája. Az Isten munkája a szívbe kezdődik. És ahhoz, hogy bejusson a szívünkbe Istennek az igéje, a köveket, amit a bűnök építettek föl a szívedben neked is, és a lelkedben is, az nagyon fontos, hogy a sziklazúzó pöröly elkezdje törni, zúzni, porhanyossá tenni, hogy sikoltozva mondjad, Uram, jöjj, könyörülj meg rajtam, bocsáss meg, mert nem tudok már nálad nélkül élni. Szükségem van rád. Csak tehát a megtérés után van kegyelem. Előtte úgynevezett, szokták mondani régebben a teológiában, hogy előkészítő kegyelem működik, ami nem azonos a bűnbocsánattal. Természetesen ez egy kicsit félrevezető kifejezés, de van benne igazság. Hát eleve, amikor már az igen működik az emberben, meg az akaratát munkája, hogy feltámad az ember lelkébe, az Isten jelenléte utáni vágy, meg a megtérés utáni szándék, az már természetesen Isten igéjének a munkája. De emberek, nem ezt a kegyelmet akarja Isten adni, ez egy előkészület, amivel vezet tégedet az Úr az ő jelenlétébe.
De amikor vezet már az Úr a jelenlétébe, már sorban az ember tudja nagyon jól, hogy mit kell elhagynom ahhoz, hogy egyáltalán megállhassak az Isten színe előtt, és kérhessem Istentől a bűneimnek a bocsánatát. Na most gyorsan, röviden, mert kevés az időnk, nézzük meg a tékozló fiúnak a történetéből csak azt a részt, amikor a megtérésének, illetve a visszatérésének a lépéseit mutatja be a Szentlélek. A Lukács evangélium 15. fejezetében található ennek a fiatal embernek a visszatérése, aki zsidó fiú volt, az apjától elkérte az örökséget, és az apjának a vagyonát eltékozolta idegen földön, paráznákkal, és így tovább. És gyorsan a 16. versszaktól olvasom, és kívánja vala megtölteni az ő gyomrát azzal a moslékkal, amit a disznók ettek, és senki sem ad vala neki. Mikor aztán magába szállt, mondja, az én atyámnak mi sok bérese bővülködik kenyérben, én pedig éhen halok meg, fölkelvén elmegyek az én atyámhoz, és ezt mondom neki, atyám, vétkeztem az ég ellen és te ellened. Nem vagyok immár méltó, hogy a te fiadnak hivattassam, tégy engem olyanná, mint a te béreseid közül egy. És fölkelvén elment az ő atyához, mikor pedig még távol volt, meglátá őt az atya, megesék rajta a szíve, odafutott, nyakába esett, megcsókolgatá őt. És mondta neki a fiú, atyám, vétkeztem az ég ellen, és te ellened, és nem vagyok immár méltó, hogy a te fiadnak hivattassam. Amen. Tehát az első, figyeljetek ide, azt mondja a Biblia, és nem adott neki senki. Tehát először is fölismerte a világban, amit előtte nagyon szeretett, ezért kérte ki az apjától a vagyont, és ezért ment el az atyai háztól messze, rájött arra, hogy ez egy kegyetlen valóság. Itt nem lehet nyerni, csak veszíteni. Tehát mit jelent, hogy az első igazi lökés a megtéréshez, a meghasonlása az embernek az e világgal. Hogy ez hogy tud megtörténni, van, amikor valakit ér sorscsapás, van, akit pedig nem sorscsapás érje, hanem egyáltalán világosság jön a lelkébe, és rájön arra, hogy felett a nagy hiábavalóság és értelmetlenség minden, amit eddig csinál, és ami zajlik körülötte. Meg ő maga is egy nagy nulla. Ez, hogy az ember rájön erre, ez egy hatalmas, ez is kegyelem. De nem ezt a kegyelmet akarjuk megnyerni, hanem ez csak elindít bennünket az Isten keresésébe. Én rendkívül aggódok, és borzalmas állapotban vannak azok a keresztények, akik ezt a világot tudják szeretni. Mert volt, amikor a világ jobban nézett ki, mint most. Több volt benne az ember, emberség, vagy az emberi momentumok. De ehhez a világhoz, ahogy kinéz, ehhez ragaszkodni görcsösen, és könyörög sokszor ezek az emberek, amik az Isten szelleme megérinti, utána se változtatnak meg semmit sem a világhoz való kapcsolódásukban. Értsétek meg! Jakab azt mondja, aki a világot szereti, abban nem marad meg az atya szeretete. Az előbb-utóbb az Istennek az ellenségévé válik. A világban, amilyen erők vannak, e világ Istene uralja mai napjogon is a világot. Tehát amikor te bűnhöz ragaszkodsz, bűnös emberekkel érzed jól magadat, akik persze, hogy kell, hogy tiszteletet adjál az emberi méltóságuknak, meg együtt kell velük dolgozni, de egyben feladatom is van vele, és nem az, hogy együtt megyünk a pocsolyába belefeküdni, mint a disznók a pocsolyába, hanem azért, hogy rávezessem arra, hogy szüksége van neki is megváltóra, szüksége van Jézus Krisztusra. Olyan drága ajándékot kaptál Istentől, hogy ezt nem tékozolhatod el. Ne légy olyan, mint Ézsau. Aki az Istennek a kegyelmét megvetette, és nem csak megvetette, hanem jobban ragaszkodott a kánaanitákhoz, mint a kiválasztott családhoz, Istennek a népéhez, Istennek a házához. Nem véletlenül, hogy a Biblia nem csak azért veti meg Ézsaut a zsidókhoz itt levélben, mert
megvetette az elsőszülöttséget, hanem azért is megveti, mert parázna. Vagyis ki lépett az Isten kiválasztott családjából, pedig bennmaradhatott volna. Tehát az első, ami a tékozló fiúnál volt, nyilvánvalóan ő a sok bajából jött rá arra, hogy ez a világ nem az a világ, mint amiről ő álmodott. Ő nem gondolta volna, hogy a világ ilyen. A keresztényeknek a gyermekei rengeteg illúziót táplálnak a világgal kapcsolatban. És azért kerülnek nagyobb átok alá keresztények gyermekei, mert úgy szakadnak el, hogy a kegyelmet megvetik. A világigi emberektől, bűnös emberektől származó ifjak nem kerülnek akkora bajba, mint keresztényeknek az apostata gyermekei. Azért nem, mert ők nem vetették meg a kegyelmet, mert az egyik legnagyobb bűn az Isten szemében az ő kegyelmi ajándékainak a megvetése. De viszont az a probléma, hogy mivel nem ismerik sokan, hogy működik a világ, ezért, és keresztény jó környezetben nőnek fel, és a kívánságok bejutnak a szívükbe, és ezek a kívánságok álmokat szőnek az elméjükbe, szívükbe, epekednek, szeretnének elfogadott emberek lenni, sikeres emberek lenni, de nem keresztényként, meg Isten kegyelmének az uralma alatt, hanem ilyen kettős játékba mennek bele. Kérlek, minden, le akarlak beszélni, ne menjél bele kettős játékba. Ha nem fogadnak el Isten embereként a világiak, akkor az csak áldás neked. Ha pedig elfogadnak, dicsőség az Úrnak, mert valószínű, hogy Isten kegyelmet fog adni nekik. De te ne akarj olyan emberekkel nél bevágódni, akik hallani nem akarnak Istenről. Hidd el, hogy ebből csak csapda lesz az életedben, és drága árat fogsz ezért fizetni. Hogy kikerüljél az ilyen csapdákból. Tehát a lázadó bűnös életmóddal való meghasonlás az rendkívül fontos, hogy ez a meghasonlás létrejöjjön. Második lépése volt tehát a magába szállás, ami azt jelenti, hogy szembenéz az ember a saját döntéseinek, tetteinek a negatív következményeivel. Ezzel kapcsolatosan elismerjük a személyes felelősségünket az elrontott életért, elrontott sorsért, és nem másokat hibáztatunk, mert ha másokat hibáztatsz, addig nem tudsz megtérni. A mások hibáztatása által az ember menthetetlen, csak akkor menthető az ember, hogyha saját felelősségét elismeri a saját elrontott sorsáért, vagy rossz döntéseiért, de amíg másokra mutogatsz, addig menthetetlen vagy, ó ember, ahogy Pál apostol mondja a rómaiakhoz itt levélben. Tehát ezért a magába szállás ez ezt jelenti, hogy szembe nézek önmagammal, szembe nézek a cselekedeteimmel, döntéseimmel, azok negatív következményeivel, és ebből levonom a szükséges következtetést, és ebből már létrejön az emberben egy bűn ismeret, egy nagyon érzékeny erkölcsi, illetve erkölcsi érzékenység a saját személyével kapcsolatosan, és egy egészséges megbánás a dolgok miatt, és a következő szakasz már a bűnöknek a megbánása, amikor az ember már a saját magát, cselekedeteit, állapotát reálisan, nem hamisan, öncsalás által, hanem reálisan Isten igéjével meg tudja megítélni, amikor szembenéz azzal, hogy parázna, akkor nem tiltakozik és nem magyarázkodik. Én nem vagyok parázna, csak hát én képzeld el, hát ágyba kellett mennem azzal az emberrel. Nem tettem mást. Érted? Nem volt senki. Más. Tehát ezek, amíg ilyeneket mondasz, nincs kegyelem számodra. Nincs bűnbocsánat. A bűnbocsánat akkor van, amikor az ember elismeri, hogy én vagyok a parázna. Csak gondolja bűnös vámszedőre. Saját magát, az öklét nem a szomszédja arra verte, aki ott mellett imádkozott, hanem saját maga mellét ütögette, tehát nem a szomszédot.
Tehát amíg a szomszédod ütöd, vagy a feleségedet, férjedet ütöd ököllel, hogy milyen bűnös vagy, addig ember nem tudsz megtérni, és nem tudsz megszabadulni a bűneidből. Tehát ezt a kézmozdulatot gyakoroljad. És nézel szembe, ha szembe kell nézned, megtérésre van szükség. És előfordulhat, hogy hívőknek is szüksége van, hogy megjobbítsák az útjukat. Tehát a magába szállás, és utána a bűnnek a megbánása, önmagunk megítélése, és természetesen ehhez hozzátartozik, ha már megbánjuk, akkor annyira várja az ember, hogy meg is vallja, mert érzi a terhet, súlyt, szinte a belső szíve összönzi arra, hogy köp ki, mint amikor valami rossz dolgokat lenyeltél, és rossz dolgokat, ételt ettél, és tudod nagyon jól, hogy akkor könnyebbül meg a gyomrod, elnézés, hogy kell, ezt kell mondanom, ha kiöklendezed magadból. Tehát sajnos a bűn így tud gyakran, az Isten ige így erősíti rá, hogy az ember tudja, hogy azonnal meg kell vallanom, mert ez valahogy ki kell dobnom, ki kell elnézést, ki kell hánnom magamból, mert ez borzalmas, míg bennem van. De teljesen rosszul érzem magamat, nem találom a helyemet. De nagy áldás ez már az életedben, amikor ezt érzed, tiprolsz, és így gyötröd az embereket, hogy a szolgáló testvéreket, testvér, mikor van időt, nagyon szeretnék bűnvallást tenni. Adja meg az Isten, hogy így álljatok sorba, amikor bűnvallásra készültök, hogy minél előbb, annál jobb. Tehát utána pedig a következő, hogy elhagyni a bűnt, és elkötelezni magadat Isten mellett, tehát cselekedni. Hogy a tékozló fiú is elismerte a bűnösségét, elismerte a személyes felelősségét, utána mi csinált? Cselekedett. Ő otthagyta a disznót, és elment az atya házába. Ugyanez van a Máté 21-ben, amikor azt mondja a gazda, illetve Jézus, hogy egy apának van két fia. Az egyiknek azt mondja, hogy menjen a szőlőmbe dolgozni. Azt mondja, elmegyek. De nem ment el. A másik fiú pedig aznak is mondta, menjen a szőlőmbe dolgozni. Azt mondja a második fiú, nem megyek el. De utána valami történt a szívébe. Megbánta, hogy azt mondta, hogy nem megyek. És mit olvasunk ebben a történetben? Elment a szőlőbe dolgozni. És ki igazult meg? Ő. És mire mondja ezt Jézus? Pont a megtérésre. Hogy mi a megtérésnek a lényege? Hogy nem cselek, ott hagyod a bűnöket, és utána a jó gyümölcsöket, a hitből való cselekedetet cselekszed. Figyelj ide! A jó gyümölcsök mindazok, amit Isten igéjébe vetett hitből cselekszel. Miért? Mert csak annak a cselekedetnek van élete. Az Isten igéje adja az életet a cselekedetünknek. Tehát van olyan, hogy valaki újjászületett, van élete a szellemében, van élete a lelkének is, ha Isten igéjével tartja a kapcsolatot. De ha nem hitből cselekszel, és nem hitből élsz, akkor a cselekedeteid halottak maradnak, mert csak a hitből, az Isten igéjébe vetett hitből származik az életnek a cselekedet. Tehát a cselekedetben az élet, mert az igében van az élet. És ha az igét cselekszem, akkor a cselekedetem él. Ami mit jelent ez? Hogy ezek a cselekedetek nem csak az időben értékesek, hanem kiállják az örökké valóság próbáját. Tehát ezek a cselekedetek fognak bennünket kísérni, tehát nem csak a lelkünkkel és a szellemünkkel rendelkezünk élettel, hanem a hit cselekedete is élnek velünk. És ez lesz az a fehér ruha, gyolcs, amivel a szenteknek az igazságos cselekedeteit jelképezi a Szentlélek. Tehát ez a megtérés. Cselekedetek nélkül nincs megtérés. Tehát ezért mutasd meg a cselekedeteiddel, bizonyítsd be, hogy Isten, ott vagy az Istenek a kertjében, szőlőt munkálod, végzed az Istenek a munkáját, szent módon, örömmel, és ez azt bizonyítja, hogy ott van a lelkedben és a szívedben az örökké életre a menetjegyed, és ezt utána őrizd meg, dicsőség Istennek.
Elbúcsúzunk a kedves televízió nézőktől, kérlek benneteket álljatok fel. Mennyi atyám a názeti Jézus nevében, köszönöm neked a kedves nézőket, és az a kérésem, hogy Istennek az igéjével munkálkodj a szívükbe, és te tudod, hogy kinek mire van szüksége, akinek arra van szüksége, hogy megbánja a bűneit, kérlek téged, hogy ezt munkáld ki a Szentlélek által. Vagy aki már megbánta, Uram, de nem találja, hogy hogyan tudja megszabadulni a bűneiből, a kérlek, adj neki kegyelmet, hogy találkozzon olyan személyekkel, hogy eljön ide hit gyülekezetébe, hogy tudjanak feléje szolgálni, és megnyerje a bűneinek a bocsánatát. Kérlek, Atyám, a názeti Jézus Krisztus nevében, hogy munkálkodjál minden nézőnek a szívébe, hogy egyetlen olyan néző ne legyen, aki a pokolba jut, hanem mindegyik megnyerje, illetve megismerje az Istennek a szeretetét a názeti Jézus Krisztusban, hogy el ne vesszen, hanem örök élete legyen a mi Urunk Jézus Krisztus nevében. Amen. Viszont látásra egy hét múlva ismét jelentkezik.